Sziasztok! Szia! Hogyha még mindig csak egy ember van a képernyő másik oldalán, akkor neked szia! De hogy köszönöm, bárki is nézzen, még mindig, hiszen ez már a második videó, amivel jövök, és még nagyon sokat is tervezek, úgyhogy remélem, hogy össze is fog jönni. Azt nem tudom, hogy hányszor egy héten, vagy hogy tudok-e minden héten. Jó lenne, mert ez nekem egy nagyon jó leső érzés, így visszagondolni a régmúltra, a gyönyörű szép emlékek, visszajönnek ilyenkor, és ezt még mindig Jobbágy Pistinek köszönhetem, hiszen ő indított el ezen az egész memória mámoros úton, úgyhogy nagyon köszönöm neked, Pisti, megint csak, hogyha valaki ezt nem látta volna az első részt, akkor tudja, hogy hát igen, neki köszönhetőek ezek a videók, mert nagyon sok mesélni valóm van, és csak reménykedni tudom, hogy velem tartotok, és nézitek ezeket a videókat. Nekem ez fantasztikus érzés, főleg azért, mert azt tudni kell, hogy én tök kívülálló vagyok ezen a szinkron pályán. Tök kívülálló vagyok, mert senki a családomból nem foglalkozik sem színészettel, nincs a színészi pályán, nem foglalkozik szinkronnal, úgyhogy én aztán abszolút kívülálló vagyok, aki belecsöppent ebbe a dologba, illetve hát anyám valószínűleg nem így fogalmazna, meg valószínűleg lehet, hogy nekem se így kellene, mert nem belecsöppentem, hanem nagyon keményen megdolgoztunk érte, de hogy amúgy tényleg semmi közünk nem volt hozzá, úgyhogy gondolhatjátok, hogy 1000%-osan éltem meg minden pillanatot, mert ez egy kés csoda volt, hogy én akkor ott lehettem, és olyan emberekkel, zsenikkel, színészekkel, zseniális színészekkel dolgozhattam együtt, akikkel, ugyanis tényleg semmi közöm nem volt hozzá, úgyhogy én abszolút hálásnak érzem magam, hogy ez nekem megadatott, és én ebbe belecsöppenhettem, ugyanis én ezt az egészet Friderikus Sándornál kezdtem a Gyerekszáj műsorban, hogyha valaki erre emlékszik, az egy tök menő kis gyerek, hát sorozat, gyerekműsor volt annó, úgyhogy abban azt, hogy én azt ott megkaphattam benne egy helyet, és én ott szerepelhettem jó párszor, az már egy nagyon jó kis kezdés volt nekem, mert mint láthatjátok és hallhatjátok, nagyon szeretek beszélni, és gyerekkoromban is nagyon szerettem fecsegni, úgyhogy az nekem a tökéletes műsor volt, ahol igenis lehetett mondani a magunkét, és hát zseni volt az egész, és ugye én onnan elkerültem Földessy Margitnak a színi tanodájába, bár nagyon sokan nem szeretik ezt a szót, de Földessy Margitnál én úgy érzem, hogy ez egy áldás, ez egy csoda, úgyhogy ezt nem úgy kell érteni, mint a többi esetben, vagy mint egy átlagos esetben. Ez a legjobb hely, a legcsodálatosabb hely, ahova én bekerülhettem gyerekkoromban, hiszen annyi mindent tanultam, de tényleg az alapokat, hogy nem hiszem, hogy akkor, vagy akár a mai napon is én bárhol jobb helyet találhattam volna, hogy elkezdjem ezt az egészet, hogy tanulhassak. Úgyhogy én nagyon hálás vagyok érte ezúton is, Margit, nagyon köszönöm neked. És ugye én Földessy Margithoz jártam, és oda bizony néha egy-egy rendező benézett, és körülnézett, hogy a következő filmjéhez esetleg talál-e megfelelő szereplőt, vagy akit castingolhat esetleg, és nekem nagyon szerencsém volt, hogy Fonyó Gergely éppen arra járt, ugyanis általa bekerülhettem a Na végre itt a nyár című filmbe. Egyébként az is egy nagy csoda volt, hogy én oda bekerülhettem. Ha még egyszer kimondom, hogy csoda vagy zseni, akkor igyatok helyettem is egy felest, jó? Köszi! Mert úgy látom, ma fantasztikusan bő a szókincsem. Szóval tehát az is egy nagy csoda volt, igyatok, hogy bekerülhettem, mert ugyanis én vidékről jártam fel, vonattal, ugye vidékről jártunk fel anyával, és bizony, hogy több mint 3 órát késett a vonat, és én azt ott már elengedtem, tehát hogy jó, kész, biztos, hogy nem fogok tudni, tehát nem lesz a castingon már senki, ez kész,
kalap, kabát, ennyi volt, nincs esélyem, és nem, képzeljétek, megvárt, Fonyó Gergely megvárt engem a castingon, és hát milyen jól tetted, nagyon hálás vagyok érte, mert a legszebb nyaramat kaptam tőled. Tehát az, hogy én abban a filmben szerepelhettem olyan emberekkel, mint Földessy Margit, Végvári Tamás, Nagykálózi Eszter, aki az anyukám volt, aki az anyukámat játszotta, Rudolf Peti, aki az apukámat, Harkányi Endre, Szulák Andrea, nem is tudom, hogy Szarvas József, fantasztikus színészek mellett szerepelhettem ebben a filmben. Nekem az egy álom volt, tehát én szerintem abból nem is tudom, hogy felébredtem-e még, hiszen a legjobb dolog, az egyik legjobb dolog, ami történhetett velem, és nem csak azért, mert hogy az akkor már azelőtt is sejtettem, de akkor véglegesen tudatosult bennem, hogy én bizony színésznő szeretnék lenni, és ezzel szeretnék foglalkozni egész életemben. Ha eddig az nem lett volna biztos, akkor az a nyár, az rábiztosított, az hódziher, és utána történt meg velem egy olyan dolog, amit soha nem is gondoltam volna, hogy megfog. Az, hogy kiderült, hogy a forgatás után ennek a filmnek lesz egy utószinkronja. Na most azt se tudtam, hogy azt eszik vagy isszák, vagy hogy mit jelent. Elmagyarázták nekem, pontosabban Marton Bernadett, Berni, imádlak, te vagy a legjobb. Köszönöm neked azt a sok mindent, hogy elindítottál engem a szinkron útján, hiszen te magyaráztad el nekem, hogy ez azért van ma, oké, annó, mennyi is, ki se számolom, ki se akarom számolni, amikor 6 vagy 7 éves lehettem, nem, akkor már lehet, hogy 7 éves voltam, mindegy, lényegtelen, hogy elmagyarázta, hogy ez bizony azért történik, mert bizonyos technikai problémák miatt, meg a háttérzajok, meg ilyenek, hogy ennek jó hangzása legyen, ebből bizony utószinkront kell csinálni. Ami azt jelenti, hogy nekem saját magamat le kell szinkronizálnom a képernyőn. Wow, oké. És mondta, hogy hát a legjobbal kezdtem, hiszen a szinkronban ez az egyik legnehezebb, hiszen nem csak arra kell ügyelni, hogy pontosan a száján legyél a külföldi színésznek, hanem ugye itt, mivel magyarról magyarra megy a szinkron, ezért nagyon fontos lesz odafigyelni, hogy bizonyos szótagoknak a szótagoknak is a helyén kell lenni, mindennek a helyén kell lenni, mert a legkisebb hibát azonnal ki lehet szúrni, úgyhogy a szinkronosok legkedvesebb és legszebb fogalmával éljek, nem gyűlöljük, mint a kakit, de hogy tűpontosnak kell lenni. Na most, ha itt van szóhasználat, hogy tűpontos, ami nincsen, de itt most lesz, na hát annak kell lenni, és bizony, hogy annak kellett lenni, úgyhogy mondta, hogy a legjobba csöppentem bele, mert hogyha ez menni fog, akkor a többi az csak könnyebb lesz, és nagyon cuki volt, tehát őróla azt kell tudni egyébként Berniről, hogy szerintem az egyik legkedvesebb rendező, szinkronrendező az egész szakmában. Tehát lehet megcáfolni, csak tessék, próbáljatok meg, de nem hiszem, hogy tudtok, hiszen a 14 év alatt, amíg ott voltam, otthon dolgoztam, egyszer, de nem, hogy velem, senkivel nem hallottam felemelni a hangját, vagy egyáltalán morcosnak látni, vagy idegesnek, semmi, értitek? Full mosoly. Tényleg teljes mosoly vagy állandóan, és ezt nagyon imádtam benned, hiszen áramlik belőled egy olyan kedves és nyugodt aura, vagy energia, vagy tök mindegy, hogy minek nevezzük, ami olyan szinten megnyugtatott már az első nap, hogy azt nem is tudod elképzelni. És nagyon hálás vagyok érte, hiszen ő adta nekem a legtöbb tippet és trükköt, és magyarázott el a legtöbb mindent a szinkronnal kapcsolatban. Például, hogy a fülest azt csak az egyik fülünkre tesszük fel, és nem mindkettőre, hiszen persze hallani kell a színészt is, jelen esetben magamat, de hogy magamat is kell hallani a stúdióban. Tehát nem csak a külföldi színész, hanem saját magamat is érdemes azért hallani, úgyhogy ezért vesztük csak fel fél fülre a fülest, vagy hogy azt ugye tudjátok, hogy a filmeket az tekercsekre osztjuk. Az lehet egy jelenet,
gyerekek, ezt a jelenet, a mumusom, azt nem tudom soha kimondani. Aztól nagyon félek, szóval ez most tök jó lesz, mert hogy 8-szor el fogom mondani, ha sikerül. Szóval egy tekercs az lehet egy jelenet, de akár 3 tekercsből is állhat egy jelenet, ez attól függ, hogy egy jelenet milyen hosszú, vagy nagyon sok mindentől függ, de az a lényeg, hogy a film tekercsekre van osztva. Ezek így meg vannak vonallal jelölve, és akkor a kettő között egy ilyen kis karikába be van írva, hogy mondjuk 1-es, vagy ilyesmi, és akkor ezen így végig megyünk, és akkor egy film akár mondjuk, tudom én, 128-256 tekercsből is állhat, attól függ, hogy a film vagy a sorozat milyen hosszú. És ezeket is elmagyarázta, hogy ezek mik, ezek a vonalak, illetve később, amikor kimerészkedtem a rendezői oldalra, mert azt szerintem elég sokan tudjátok, hogy ugye ez egy üvegfallal, hát több esetben, legtöbb esetben egy üvegfallal, de amúgy szóval el van választva nyilván a stúdió a kis rendezői oldaltól, kivéve egyébként külföldön. Itt Angliában, vagyis Angliában, ott nincs. Ahol jártam, ott nem volt, de ez majd egy másik sztori lesz. Szóval kimerészkedtem a rendezői oldalra, és ugye láttam ott a kis papírt, de nem mertem bemenni, mert nekem a rendezői oldal az egy nagy szentély volt, hogy oda azért nem járkálunk be, hagyjuk a rendezőt, ha dolgozzon, még akkor is, hogyha szünet van, az egy olyan kis nekem ilyen privát szférának tűnt, hogy oda csak a nagyok mennek be, és látta, hogy ott áll, nagyon cuki volt, álltam, látta, hogy ott állok, és nézelődöm, hogy mi van bent, és beinvitált, ott is megmutatta, hogy mi a keverőpult, mi, hogy működik, és igen, elmondta, hogy bizony itt vannak mondjuk az én nevem, akkor éppen Tapastó Nándi, ő is szerepelt benne, Baradlai Viktor, mondjuk együtt voltunk, és akkor a nevünk szépen egy ilyen kis négyzetrácsos lapra föl van írva egymás alá, és a négyzetrácsokon vannak ilyen kis karikák a nevem mellett, és a karikák felett pedig a számok, ugye a tekercseknek a száma. És ott is elmagyarázta, hogy ezeken szépen megyünk sorba, és ahol karika van az egyes szereplők neve mellett, mondjuk az enyém mellett, meg a Nándié mellett, akkor az azt jelenti, hogy mondjuk az egyes tekercsben, ha van karika a nevünk mellett, akkor mi abban bizony benne vagyunk. És amikor ezt fölvettük, és jó lett, és kész van, akkor azt úgy kiixeljük, vagy kipipáljuk, hogy ez már megvan. És akkor is, akkor tudtam meg azt is, hogy ezt a becézése, vagy hogy mondjam nektek, ez krumpli. Nem is tudtam, és ugye én hallottam már odakint a stúdióban is, hogy mindenki kérdezgette, hogy hány krumplim van még, meg ilyenek, és nem is értettem, hogy hát nem a piacon vagyunk, de hogy mind kiderült, hogy mivel a karika tökre úgy néz ki, mint egy kis krumpli, ezért azt bizony krumplinak hívják. Úgyhogy ilyen érdekességeket tudtam meg hogy a papíron a nevünk mellett, vagy a szereplő neve, ez esetben engem a Katának hívtak abban a filmben, akkor a Kata neve mellett néha volt olyan, hogy a kiállások, ergo az, hogy a mondataim előtt voltak ilyen kis rövidítések, hogy EKK. Majdnem azt hittem, hogy ezt nekem egyébként elgondolkodtam rajta nagyon sokáig, hogy ezt nekem ki kell ejteni, hogy ez egy hang, vagy mi lesz ez. De nem, nagyon szépen elmagyarázta, hogy ez csak annyit tesz, hogy az eleje képen kívül lesz, LKK, és hogy ez csak egy ilyen kis segítség a színésznek, hogy mire számítson majd a mondat közben. Úgyhogy, de van még olyan is, hogy KKK, azt hiszem, hogy ez a középen képen kívül, meg simán a KK a képen kívül, meg azt hiszem EH is volt, de lehet, hogy már tévedek, eleje háttal, valami ilyesmi. És tök sokat viccelődtünk azzal, hogy milyen lehet már visszamenni egy póttekercsre, hogyha mondjuk középen képen kívül víz alatt háttal van egy ilyen vagy egy igened, és igen, tudom, szinkronos humor, persze, minden szakmának megvan a saját szakzsargonja, meg a saját humora, de hogy ez is egy ilyen volt, és amúgy egyszer tényleg velem megtörtént, hogy tényleg középen, képen kívül volt egy víz alatt egy de hogy nem hívtak vissza rá, csak az egyik műteremből mentem át a másikba, és meglátott a hangmérnök, hogy arra sétálok, aztán megkérte, hogy hát ha már itt vagyok, akkor vegyük már fel akkor. És mondom, jó, persze, és csak ilyen vicces, hogy utána mindig mondogattam, hogy nekem bizony volt ilyen, hogy egy ilyen pótra vissza kellett menni, és igen. Na mindegy, szóval, hogy ilyeneket megtanultam Bernitől, aki áldozta rá az idejét, hogy még amikor szünet is volt, engem tanítson. Nagyon köszönöm neked, Berni. Anyukámon, Margiton, Földesi Margiton és rajtad kívül, tehát rajtatok
múlott az, hogy vagyok valahol. Tehát nagyon köszönöm neked, nagyon sokat segítettél. Nélkületek sehol nem lennék. És az, hogy tényleg áldoztad az idődet, még akkor is, amikor ebédeltünk, hogy engem taníts, meg ilyeneket megmutass, meg ilyeneket elmondj, nagyon hálás voltam, és olyan jó érzés volt, mert tényleg ott álltam egy picit megszeppenve, hogy jaj, most velem mi lesz, és hogy tényleg elmondtad, hogy hát ez a legnehezebb, hát mondom, nagyszerű, de jó lesz, hogy majd akkor mindenkit én buktatok, meg csúszunk, meg a kislány semmit nem tud, és rohadtul be voltam rezerve, hogy mi van, hogyha nem, hogy mi van, ha nem megy, mi van, ha leváltanak, mi van, hogyha nem én leszek a saját hangom. De tényleg, hogyha nem Berni lett volna ott, akkor nem hiszem, hogy ez sikerült volna, úgyhogy nagyon hálás vagyok érte. És tényleg a legkedvesebb vagy az egész szakmában, szerintem ez elmondható, és még az is elmondható, hogy nem tudom, vigyázzatok nagyon vele, mert én nem tudom, hogy ő milyen univerzumból jött, vagy milyen égköve van, vagy nem tudom, de hogy ő rajta az idő biztos, hogy nem látszik, mert ugyanolyan kis, tényleg már amikor először találkoztunk is, olyan kis fiatalos volt, hogy azt mondtam volna, én tényleg azt hittem, hogy a 20-as éveidben elején vagy 18-19, és képzeld el, hogy a 14 év alatt ez semmit nem változott. Úgyhogy vigyázni kell vele, mert nem tudom, hogy milyen kis spell van rajta, vagy milyen kis segítőköve van, ami fiatalon tartja, de az biztos, hogy, és még most is a képeken is látom, hogy semmit nem változtál, úgyhogy gyanús vagy, lehet nálad van az örök élet titka, de tényleg nagyon köszönöm, és utána, amikor befejeztük ezt az egészet, ez nem is tudom, ez szerintem, mivel a Navigre itt a nyárból volt film is, és sorozatot is csináltunk, ezért nagyon sokáig tartott a szinkron forgatása is, szerintem, most nem akarok hazudni, de egy-két hét biztos, hogy beletelt, és a második, tehát amikor befejeztük, akkor mondtad, hogy annyira megdicsértél, és annyira jól estek a szavaid, és elmondtad, hogy majd mire figyeljek még oda, mire kell vigyázni, és te voltál az, aki elkezdett egyáltalán engem hívni, mert azt mondtad, hogy van esélyem, és te voltál az, aki elkezdett hívni, tömegezni egyáltalán, és adott egy esélyt, és bíztál bennem, úgyhogy hát pláne úgy, hogy mennyi fantasztikus munka van a hátad mögött, mennyi csodálatos filmnek lehettél a szinkron rendezője, úgyhogy én különösképpen büszke vagyok arra, hogy elmondhatom, hogy veled mennyit dolgoztam. Úgyhogy basszus, de ez nem fair, és már a 18. percnél fogok tartani, és még alig mondtam valamit. Jó, akkor tényleg most itt befejezem, azt hiszem, hogy itt mindent elmondtam, amit szerettem volna. Aki nem tudja, hogy miért volt ez a sok dadogás benne, vagy miért gondolkodtam ennyit, azért, mert én nem szeretnék semmit vágni ezen a videón, én csak úgy szeretném elmesélni, ahogy van ez az egész. Ez nekem így természetes, én nem tudnám ezt most máshogy csinálni, ez nekem így jön. Úgyhogy, de remélem, hogy tetszett, remélem, hogy mondtam izgalmas dolgokat, és Berni, neked meg külön köszönöm még egyszer, és Földesi Margitnak is, és Friderikus Sándornak is, és anyának is, és mindenkinek, mint hogyha gyakorolnék az Oscarral, legyen így, egyszer legyen így, de hogy szeretnék még jönni ilyen és ehhez hasonló történetekkel, főleg, hogy Borbíró Andris említett egy nagyon fantasztikus ötletet nekem a következő adásra, úgyhogy azzal fogok jönni. Remélem, hogy azt be tudom szorítani, azt is 19 alá, mert nagyon nehéz dolgom van, de remélem élveztétek, és csatlakozzatok hozzám, szinkronos társaim! Köszönöm nektek!